Ez nem az a videó lesz. Sziasztok! Igen, csináltam videókat. Elég sok időm volt gondolkodni, úgyhogy készültem nektek egy pár kérdéssel. Hát nem csodálatos. Elmúlt időszakban elég sok időt töltöttem Instagramon, és ahogy így pörgettem végig az Instagramon, észrevettem, mi a faszomért akar mindenki brand lenni, akinek semmi érdekes nincsen. Semmi. Attól, hogy van 800 darab követő, de jobb esetben legyen 1000 fölött. Mi a faszomtól vagy official? Aláírások. Miért? Logók. Mitől? Másosztép történetek a nem létező életéről. Attól, hogy az összes létező márkát betaggalad a képeiden, nem vagy sminkás. Nem. Ez egy vicc. Másik kedvenc függőségem, a Snapchat filterek. Unfollow. Ja? Az elmúlt pár hétben volt egy pár posztom, ami igen nagy port kavart. Balhéztak jobbról, balhéztak balról, kommentáltak, lehaltak minden szarnak. Nem vagyok Miss Congeniality, nem akarok mindenkivel jóba lenni. Fuck me. És ha egy dolog van, amire megkérhetek mindenkit, az az, hogy tanulja már meg leírni a hashtageket angolul normálisan. Légy szíves.